Ott tartottunk, hogy eljöttem ide beszélgetni a Netivel. Amiből aztán egy párbaj meg egy ilyen Merlin próbára sikerült eljutni. Pedig én csak szerettem volna körbenézni. Itt van. Rózsaszín örvény. Ha beszélgetek itt valakivel, abból biztos, hogy mellékküldetés lesz. Ugye? Pardon me, is everything all right? Hardly. I've just lost my business and almost my life. You'd best look elsewhere for wares. I've nothing to sell now. I never thought it'd come to this. Be on your guard. Ranrock and his loyalists will spare no one. They attacked you. Oh, Ranrock has no patience for goblins who won't join him. While I too would like to see goblin kind treated by wizards as equals, bloodshed is not the answer. When I said as much, they turned on me, struck me till I nearly passed out. Took my carts, my belongings, even that which is most precious to me. Na, szegényt kirabolták. I'm sorry this happened to you. I shall certainly keep an eye out for your carts. That is very kind of you, but I think they took them to their camp southwest of here, just past some ruins. Too dangerous to try and retrieve them. I did enchant the carts to return to me if I ever lost them, however. Slim though the chances may be, I'm holding out hope that some of what was taken... Kicsit sem célozgatott arra, hogy nekünk kéne oda menni abba a táborba visszahozni az utcait. I wish it had been under better circumstances. Ja, jó messze is van, úgyhogy meg se próbálok elindulni arra, hanem még itt körbenézek, hogy tudok-e kiszedni valamit, de nem tudok, mert igen, addig nem kéne ezzel foglalkoznom, mert ide úgyis vissza kell jönni. Ha már tudok majd zárakat kinyitni. Ilyet szabad egyébként? Tehát ez nekem van ide kirakva? A felszereléseit helyen megtelt. Ilyen van. Ez létezik? Ez létezik? Az mit jelent, hogy megtelt a felszereléseim helye? Kesztyűből van új. Ez sokkal jobb kesztyű, amit most találtam. Akkor az marad. Öltözékből, abból is van jobb. Ez sokkal jobb. Oké, ebben nem látok úgy nagy különbséget. Na de mi az, hogy megtelt itt a felszerelések helye? Most eltűnt. No mindegy, visszamegyünk, akkor a főküldetéseket csináljuk, ugye mi a sztori miatt vagyunk itt. Mi nem játékfüggőek vagyunk, csak stream szolgáltatók, filmek, sorozatok helyett játszunk, ugye? Ez a mentség. Gyógynövénytan órára kell mennünk. De biztos, hogy nem sétálni fogok odáig, hanem oda teleportálunk. Roxford. Könyvtári melléképület. Ott van ez üvegháznál ilyen hoppon, de azt még nem sikerült aktiválni, csak ide a nagy csarnokhoz tudunk jönni. Na mindegy, ahhoz is már közel leszünk.
Na hát. Már épp elkezdtem volna panaszkodni, hogy ez milyen sokáig tart most. Revelio. I thought your mother was nice. Ó, erre még nem is voltam. Ez mennyire jól néz ki. Ne felejtsük a hoppontot. A hoppontot menet közben meg kéne találni. Hát, ha még kell jönni ide valahogy gyógynövénytan órára. Egyrészt itt vannak ilyen megtalálható papírok. Revelio. Ott van a hoppont. Megvan. Jó hely. És akkor van még itt valami? Nem úgy tűnik. Ó, I've always said that travel broadens the mind. ilyet elviszünk. Na, megérkeztem gyógynövénytan órára. Egyébként ez marha jó pofa, hogy néhol így ilyen komolyabb párbajok vannak, meg komolyra fordul a sztori. Máshol meg ilyen kis lájtos. A little treat for your auntie. Marha jó ez a szemüveg. Á, nem, amúgy katasztrófa. Please welcome the newest rose in our garden. We do look forward to growing together. How thrilling it is to have everyone back together again. This year will be filled with enchantment and excitement, but the most important thing cultivated in herbology is knowledge. The prudent herbologist is no more afraid of the venomous tentacular than the bouncing bowl. Now then, today we will be acquainting ourselves with the mellifluous tuber known as the mandrake root. A mandragóra-gyökér, ez az, amelyik sikít, hogyha kihúzzuk, ugye? Let's see if we Ez can't az. make our fibrous friends a bit more comfortable, shall we? First, let's protect our ears. Now, everyone, grip their mandrake by the tendrils and give it a firm tug. Igen, ez a sikítós. Quickly, place your mandrake in the new pot and cut down the soil. Akkor is sikít vajon, hogyha eleve nagyobb cserébe ültetik? Soil should envelop the root like a warm, dirty blanket, putting the mandrake right at ease. Reparo! I'm very sorry about that. Yours was a bit mature, I'm afraid. All right then, off you go. Splendid work, everyone. Now, for our next task, we'll be planting dittany at our potting tables. You can all get started. I wonder if hippogriffs not grass. Ezt összeszedjük, itt vele lehetett volna beszélni. Ő kicsoda? The best time to plant a seed is last season. The second best time is now. Na hát, micsoda bölcs jó tanács. I do wonder about Professor Fig. He's hardly ever in his classroom. Most strange. A diákok már beszélgetnek a Fig Firstly, well done professzorral. with your mandrake. They can be rather difficult to get a grasp of. Actually, I enjoyed it. I couldn't help but catch your enthusiasm. How kind of you. It seems you're already taking to herbology like a mandrake to fresh soil. Now, as I mentioned, next we'll be planting dittany. Let us find you some seeds. I already have some, Professor. Picked them up in Hogsmeade. You visited the Magic Neep. Wonderful. A prepared student is bound to bloom. I've arranged for you to have your own potting table here in the classroom.
Wasn't easy to spare one on such late Tényleg notice. volt palántázó asztalunk, ott valami ilyesmit kellett venni ott a remek retekbe, vagy nem is tudom, hogy hol. Even with soil, sunlight and a bit of magic, they will take time to grow. Let's see how to balance my star thistle arrangement. Ez itt az én asztalom? Palántázó asztal feloldva. Juhé! Ez az, amit majd fejlesztenünk kell, mert most csak egyetlen egy cserepünk van, de emlékszem, hogy volt olyan, amiben volt 2 cserép is. És akkor itt kiválasztjuk. Ezt az egyet lehet, úgyhogy boszorkány füvet fogunk ültetni. Ó, és várni kell 10 percet. Ó, és ezzel tudok erőnyerő-főzetet csinálni. Az jól hangzik. Mert abból sajnos elég sokat használok. Well done! Once it can be harvested, your Dittany will be ready to use in Wiggenweld potion. I'll let Professor Sharp tell you about that. Now, what say we branch out? Introduce you to a different sort of flora, the Chinese chomping cabbage. You'll find that some plants are better suited to uses outside of a cauldron. The cabbages do get testy without something to chew. Fortunately, I have a dummy for them to gnaw on. Be a dear and let them have a good chomping. Yes, Professor. They're in the other greenhouse. It's just at the end of the footbridge leading out of this room. Your classmate, Mr. Pruitt, has kindly offered to accompany Kínai kapfogó Come back káposzta. and see me when you're finished. Ez jól hangzik. And mind your fingers. They do bite. Hova megyünk? Te kísérsz, nem te kísérsz el? Hello. Saw you on your way to Hogsmeade the other day. Nice to meet you. I'm Leander. I'll be showing you the Chinese chomping cabbages. Up these stairs will take. Nice work in defense against the dark arts, by the way. Excuse me? Your duel with Sebastian. And he's good. Thinks he's really good. But you outright slaughtered him. It was brilliant. Here we Köszi. are. Home of the Chinese chomping cabbage. Go on. Grab a few of those cabbages. Just now, see that dummy? Just toss the cabbages at it, and they'll do the rest. Oké, begyűjtöttem őket, és mit kell ezzel most csinálni? Támad meg a gyakorló bábút egy kapfogó káposztával. Ó. Így ki tudtam választani. Look at that. They'll chomp on anything they can get their mouths on. Mum planted some in her garden last year to keep the gnomes out. És utána visszajön, vagy föl lehet szedni? But they left her honking daffodils in tatters. Vicious little bastards, aren't they? My kind of plants. Not like stupid booba tubers and bouncing bulbs. The kind of plants that'd have your back in a fight. Not saying you can't go it alone, but, well, imagine that wasn't a dummy. I suppose they could prove useful outside of the greenhouse. Egyébként tényleg jól Nothing but a bit of jöhetnek. backup, even if it is from a cabbage. It's chaos out there. Trolls in Hogsmeade and such. You can't be above throwing a cruciferous vegetable if necessary. Dogweed and deathcap has more of them, if you're keen. Other plants too. Ones your parents wouldn't plant in the garden. You get the idea. Anyway, we probably ought to head back to class. És akkor most a káposztákat én I'll megtartatom? see you back in class. Hát végül is ez a 6 megmaradt. Ó, itt van egy valami. Irányringló. Úgy ki van egy csomó minden. Ide nem tudok kimenni. És ezzel se tudom leverni? Nem. Ó, nem erre kell jönni.
Erre kell jönni? Igen. And with that helpful reminder as to why we should always wear our dragonhide gloves. I tended to the Chinese chomping cabbages, Professor. Remarkable plants, aren't they? I hope they weren't too much trouble. Oh, don't see any bite marks or missing digits. And good, as you do seem to be quite green-fingered. Oh, I'm eager to see your skill in the soil continue to blossom. Oké. Fogunk ültetni mindent. Magical plants have so much to offer. I'm eager to learn more. I'm glad. Herbology is a bounteous subject. Tend to your garden, and it will tend to you. Huh. Well, I suppose that's everything. Do come by for a chat sometime. I so enjoy checking in with my new students. Nagyon örülök, fogok ide járni, mert kelleni fognak ezek a bigybóságok innen. Vagy még 5 perc kell neki. Relishing their new pots only cost me my damned hearing. To make anything grow, we must first understand it. That goes for plants as well as friendships. Kindness and concern are as necessary in the greenhouse as in the Great Hall. Ezt nem tudom, hogy miért kellett megtalálnunk ezt a levelet. Ó, ezeket össze lehet szedni. Mája levél az kelleni fog ugye a Merlin próbákhoz. Azt is össze tudjuk szedni, vagy ez itt valaki másé? Nem fogok itt állni 4,5 percet. Ez majd fog nekem jelezni egyébként, hogy elkészült? Talán fog jelezni, és akkor ide tudok ugrani, majd gondolom azért van itt az ajtó előtt ez a hoppont. Jelenleg semmit nem követek, úgyhogy akkor azt csak meg kellene nézni a küldetéseket. Bájitaltan óra. Ez a sár professzor, ugye? Ide azért kell elmenni, hogy meg tudjam főzni majd ezeket a cuclikat, hogyha tudom termeszteni ezeket a növényeket. Ezt most jól elmondtam. Tanuljon már megkezelni ezt a ugrabugrálást. A bájitaltan teremnél már van hoppontom, egyből oda tudok menni. Completely incompetent, which he is. Desk. I bet he knows more than he's letting on about the Goblin Rebellion. Na lássuk ezt a főzőskézést. Potions is one of the most challenging and hazardous subjects taught at this school. As fifth years, you will be required to reach new heights of both discipline and intellect. You will begin this term by brewing a Wigan-Weld potion. Mr. Takar, can you tell us why this particular potion might come in handy? Yes, Professor Sharp. The Wigan-Weld potion can be used to sterilize and even heal a variety of injuries. It can heal some injuries, but not all. Point for Ravenclaw. Before today's class is completed, each of you will have brewed a Wigan-Weld potion of your own. Okay. You never know when you might need it. Please begin. És vajon ide kell majd járnunk főzni? Use a strong, even motion when crushing your ingredients. Please be meticulous when adding powder to your potions. One errant sneeze could be disastrous. Csak a space kellett már nyomnom. Nem annyiszor, ahány csepp kiesett onnan. I see most of you have not forgotten how to stir. Not an easy potion to brew.
Well done. And Hát azért olyan bonyolult se volt. exploits in Hogsmeade. You'd also do well to practice brewing the defensive Edurus potion. Professor Weasley had you acquire the recipe from J. Pippin's, correct? Yes, sir. Good. For the moment, you can find the ingredients you need in my office. But in the future, you'll be expected to provide your own ingredients. Some can be harvested from the plants you grow in your herbology class, and rarer ones can be purchased. Others, however, may be harder to obtain, and will require you to be a bit more resourceful. Oké, minden meg lesz oldva, nem kell aggódni. And we'll see if it was skill or luck the first time round. Most kell főznünk egy másik fajta főzetet is. Úristen, gyűjts hamu kuszma tojásokat és sötét korcs szőrmét. Keeping me home from school this year after the rumors of a goblin rebellion. Itt van az irodája? Did I hear Professor Sharp say that you have permission to go into his office? Igen. Úgyhogy menj az utamból. He did say that. He wants me to get more ingredients to brew another potion. Brilliant! You, my friend, have been presented with an extraordinary opportunity. Köszi. You remember me, don't you? Gareth Weasley. Ah, yes. We met in the common room. Listen, anyone with a troll-sized brain can brew an Edurus potion. I'm working on something that's certain to be Jaj, spectacular. fogadjunk, hogy kell neki valami. Just missing one tiny last ingredient that will add that extra spark. I suspect that's where I come in. You're as clever as I'd hoped. I simply need a single Fwooper feather. As you'll already be in Sharp's office with his permission, perhaps you could grab it for me. I'll get you the Fwooper feather, as long as you're certain Sharp won't miss it. Ezt a Sebastiantól tanultuk meg, hogy Fwooper feathers aren't that azok a valuable. barátok nagyon jók, akik Wait until you lógnak see what I'm egyel. brewing. Hurry back to me when you have the feather. Most akkor hova? Ide kell bejönnöm. Your potion would not be Ebben volt erőnyerő-főzet. Levél, Aurori hivatal. Itt vannak a tojások. Ott van a hurutól. És sötét korcs szőrmét kellene még találni. Itt van. Csak az asztal közepén volt, azért nem találtam. Rebellion. Na hát. A well-prepared witch or wizard always has a few potions on hand. Here's the Fwooper feather you wanted. Brilliant! Thank you. This is going to take a moment to brew. You should get back to brewing your Edurus potion, and I'll tell you when this concoction's finished. Okés. Készíts Edurus főzetet. Should you chop the Dittany or crush it? Ó, akkor itt van a bájital főzőasztal, akkor itt tudom majd ezeket összerakni. És itt vannak a receptek? Felix Felicis. Főzés idő 30 másodperc, hál' Istennek. És erre csak rá kell klikkelnem? Nos, ezt megvárjuk azért, ugye, ezt a 30 másodpercet? Már csak 15. Tartós sziklabőrrel borítja be az elfogyasztót. Az most ugye én leszek, nem most, hanem majd valamikor. Okay. And now we add the mallow sweet, and that's odd. What's happening? Wait, it's not supposed to. Professor Sharp must have... Get it! Not again. Uh-oh. Dragon tongue! What happened? Well done, Gareth. What now, Mr. Weasley? Sorry, Professor. That'll be points from Gryffindor. Again. Mr. Weasley did not do this on his own. His accomplice will answer to me as well. I brewed an Edurus potion as you asked, Professor. I'm surprised you had the time.
You seemed rather busy helping Mr. Weasley brew chaos. Nem, én csak loptam neki egy ilyen vackot. I'm sorry, Professor. I was merely trying to help a friend. Taking responsibility for one's actions does go a long way with me. I shall assume that you've learnt a lesson. As for the work you did today at your own cauldron, I will say you've done well. I confess I was skeptical given the advanced nature of this class and the fact you're a new student. I'm glad I was able to meet your expectations. A rare occurrence. And you do well to remember that you're not a potions master quite yet. In addition to having a solid grasp of how to combine various ingredients, you should gain an understanding of the ingredients themselves. Ez így van. Pay particular attention in herbology. Mennék is. The plants you nurture there are often essential to the potions you brew here. Now, I recommend that you find a safe location in which to practice brewing. You cannot leave a hot cauldron simply anywhere. That'll be all. Jó, na akkor megyünk összegyűjteni mindenféle vackot. Meg begyűjtjük ezt a lapot, ha már pont itt voltam. Egy szintet is léptünk egyébként? Vagy azt még pont nem? Itt van. Itt van egy valami. Sir Nicholas, our house ghost, is looking for you. You can find him near the Great Hall. Beszélj félig fej nélküli Nickkel. Ennek marhán örülök, hogy akkor van ilyen feladatunk is. De az nem ma fog megtörténni. Csak elindulunk arra felé, és közben én elköszönök, mert... te beszéljetek bele! Mert hogy ennyi fért a mai felvételbe. Nem is erre felé kell jönnöm. Itt van egy ajtó. Itt volt egy ajtó. Mert hogy ugye megint azt csináltam, hogy 2 részt vettem föl egyszerre, úgyhogy elfogyott sajnos az időm. Meg hát holnap azért kellene dolgozni is, ilyenek olyanok. Úgyhogy nem tudom mikor folytatom, de nem sokára találkozunk. Sziasztok!